akkor még 300 türelmet kérünk. Akkor kezdünk! Tehát sok szeretettel köszöntök mindenkit! A második kastélykör lófutóverseny tűzérrabvány eredmény hirdetésén 5 kilométeres versenytávon 23 női kategóriában harmadik helyezést ért el Bajusz Enikő Budapestről 30 perc 32 másodperces idővel. Második helyezést ért el Badak Panna Veresegyházról 27 perc 29 másodperces idővel. És első helyezést ért el Gombos Lívia Sátorajáról 25 perc 5 másodperces idővel. Mennyivel? Juhú! 25-tel? Szoktam már kérdezni, az apjával szoktam. Bocsi, hogy beálltam. Jani! Jó. Köszönjük szépen, elit női kategória 5 kilométeren, harmadik helyezést ért el Húrtopová Ivana Pálházáról 28 perc 45 másodperces idővel. Második helyezést ért el debreceni Rita Sajó Vámos, ideje 28 perc 19. És első helyezést ért el Kutalma Claudia Jármiból, ideje 25 perc 51 másodperc. Hajrá, mama! Köszönjük szépen! A master női kategóriában harmadik helyezést ért el dr. Demeter Zita Nyíregyházáról, ideje 30 perc 34 másodperc. Második helyezést ért el Lukács Szilvia Miskolcról, 28 perc 56 másodperces idővel. És első helyezést ért el Nyerges Adrien Tiszaújvárosból, 27 perc 58 másodperccel. Senior női kategóriában, de... Senior női kategóriában harmadik helyezést ért el Zsukkóni Sziklási Katalin, Alsóbereckiből 29 perc 34 másodperc, és idővel. Második helyezést ért el Fedorné Cserba Angéla Bodrogolasziból 29 perc 22 másodperces idővel. És első helyezést ért el Zákány Katalin Debrecenből 23 perc 30 másodperces idővel. Dankó Dénes Sátorajáróhely alpolgármesterét szeretném felkérni egy díj átadására, ami még elmaradt a Kossuth stafétáról. Szeretnénk átadni Gombos Botonnak. A Kossuth staféta a legfiatalabb versenyzőjének, illetve a korcsoportjának, győztesének. Ezt a díjat sajnos nem árt módunkban átadni ezen a versenyen, úgyhogy most gratulálunk neki. Köszönjük szépen! Nyugodtan. Igen, így már elég prominens személyiségek jöttek össze, ugye Sátorajáróhely alpolgármestere, illetve Révész Máriusz és a tüzérradvány, Kuklin Sándor tüzérradvány alpolgármestere, tehát ők adják majd át a díjakat. Menjünk tovább, 5 kilométeres távon férfiak között 23 kategóriában. Harmadik helyezést ért el Simon Ágoston Miskolcról, ideje 25 perc, 4 másodperc.
második helyezést ért el. Jákob Dávid Sátoralja új hely, 25 perc, 2 másodperccel. Hát úgy látom, itt csak 2 másodperc döntött egyébként a két helyezésről. És első helyezést ért el Susla Lőrinc László Nyíregyházáról 23 perc, 35 másodperces idővel. Gratulálunk! Gratulálunk! Haladunk tovább, elit férfi kategóriában harmadik helyezést ért el Rakvás Róbert Miskolcról 22 perc 20 másodperces idővel. Második helyezést ért el Simai Gergő Kisvárdáról 21 perc 9 másodperces idővel. És első helyezést ért el Pál Miklós Sárospatakról 18 perc 56 másodperces idővel. Simai Gergő a faladók eset versenyzője, Pál Miklós pedig az éjj szeles kus. Gratulálunk még egyszer! Master férfi kategóriában harmadik helyezést ért el Vég László Benigéről 24 perc 48 másodperces idővel. Második helyezést ért el Tömöri Attila Debrecenből Mozaik Med 22 perc 45 másodperces idővel. És első helyezést ért el Szögyényi Gábor Bakta Lóránt Háza Dragon Race 20 perc 7 másodperccel. Gratulálunk a versenyzőknek. Köszönjük! Senior férfi kategóriában harmadik helyezést ért el Libis Csaba Nyírbátorból 24 perc 20 másodperces idővel. Második lett Dajnis Béla Nyíregyháza Extreme Hungary 23 perc 5 másodperccel. És első helyezést ért el Júr Gyula Debrecenből, Bab Ese, 21 perc, 46 másodperc. Kilométeres táv következik női kategóriában, 23 korcsoport. Harmadik helyezést ért el Tóth Anna Dorina Füzesabonyból, ideje 1 óra 7 perc 55 másodperc. Második helyezést ért el Király Lilla Király Helmetről, 1 óra 5 perc 12 másodperces idővel. Első helyezést ért el Pataki Ágnes Miskolcról, 54 perc 22 másodperces idővel. Pataki Ágnes Miskolcról. Megpróbáljuk majd neki eljutatni a díjat. Elit női kategóriában harmadik helyezést ért el Kovács Patricia Felsőbereckiből 57 perc, 55 perc, 27 másodperces idővel. Második helyezést ért el Patricia Frickel Brigitta Kolcsváról, Hegyszegének Város Patricia-ról, ideje 50 perc, 16 másodperc. És első helyezést ért el Filó Edith Budapestről, 43 perc, 14 másodperces idővel. Arra kérek a
az előző 5 kilométeres távon is abszolút első helyezést elérő versenyzőket, hogy ne menjenek még el, hiszen majd az abszolút kategóriát külön fogunk díjazni. A 10 kilométeres távon, masternői kategóriában harmadik helyezést ért el Kortás Rita Kiskörösről, MCL Egyesületből 58 perc, 54 másodperces idővel. Második helyezést ért el dr. Nagy Ágnes Nyíltháza Ekrémkel Hungary Egyesületből 57 perc, 3 másodperces idővel. És első helyezést ért el Domokos Andi Nyíltháza Naked Warrior Team 50 perc, 34 másodperces idővel. És egy óriási tapsot kérünk az utolsó célba érkezőnek a 20 kilométeres távon. Ott jön egy picit helyet hagyjatok neki, egy méternyi szabad területet. Köszönjük szépen! Haladunk tovább. Senior női kategóriában Váradi Hedvi érte a harmadik helyezést Nyíregyházáról a Pro Running Teamből. Egy kis biztatás a célba érkezőnek közben. Tehát senior női kategóriában harmadik helyezést érte a Váradi Hedvi, második helyezést érte a Monoké Jukka Sátorajó Lakássport Team 53 perc 44 másodperces idővel. És első helyezést érte a Pál Enikő Debrecenből, a Bak eséből, 51 perc, 1 másodperces idővel. Nem tudom, hogy most az aksi miatt, akkor fél perc múlva ez vonal, csak meg bakozni. Figyelj, vettem egy Robit, tiszta sötét volt, még azt nem állt, hogy rájöttem, hogy a kényerőt lefelek. Nem manuális Robi volt. Köszönjük. Férfiak következnek 10 kilométeren a 23-as férfi sportcsoportban, harmadik helyezést ért el. Fazekas Zsombor Kisvárdáról, 72 perc, 17 másodperccel. Második helyezést ért el Kis Ákos Boton Sátorajaújhelyből, 51 perc, 31 másodperces idővel. Ő nincs jelen, tehát neki később fogjuk átadni a díjat. És első helyezést ért el Monitoris Zonát Miskolcról, 48 perc, 28 másodperces idővel. Férfi kategória következik, harmadik helyezést ért el Spitzmüller Zsolt Miskolcról, Kárpát Egyesület, 44 perc 25 másodperces idővel. Második helyezést ért el Makári Gergely Kisvárdáról, Medmen Teamből, 43 perc 47 másodperces idővel. És első helyezést ért el Kocsis Dávid Nyíregyházáról, Dragon Race eséből, 39 perc 49 másodperces idővel. Master férfi kategóriában harmadik helyezést ért el Szabó Gábor Nyíregyházáról, 48 perc 34 másodperccel. Második helyezést ért el Kosvic Tamás, szintén Nyíregyházáról, 47 perc 25 másodperces idővel. És első helyezést ért el Kerekes Tamás Kisvárdáról, 46 perc 43 másodperces idővel.
hogy az eredmény hirdetés végét jönnek, amikor lesz. A kisvára viszi a dolgokat, úgy látom. Ő ötömmel. Hát tudom. Teljes ölet. Gratulálunk a senior férfi kategóriában, harmadik helyezést ért el Bogár János Pancsalról, a Magyar Kutyusport Egyesületről. 43.9 másodperces idővel. Második helyezést ért el Vas József Kisvárdáról, szaladunk esélyből. 42.45 másodperces idővel. Már is mondom, első helyezés érte el Szerencsi Attila Sáros Pataklan 42 perc 27 másodperces időben. És első pillanatban kezdeszik a tárgyalat. Igen. Már ez egy ilyen mária. Igen. Hát nézd meg, ez egy sportszár is le van vágva félig rajta. Azt vágom. Kompresszió, de... Ez elkopott, nem levágolva. De ahogy lesz? Az öregeket látom? Ennyi a komoly... Lőnnének képet rólunk. Jó, ez. A 20 kilométeres versenytáv következik. Mondtam neked, hogy most beszéljünk. 23-as női kategóriában első helyezést ért el. Utkai Csenges átadalja ujjelből. Ideje 2 óra 20 perc, 55 másodperc. Tehát Utkai Csenges átadalja ujjel. Milyen jó. U23 férfi kategóriában, ezek a nőket, vagy elitnői kategóriában, harmadik helyezést ért el. Bohács Uli Debrecenből, Mazaik Medből, ideje 2 óra 2 perc, 15 másodperc. Második helyezést ért el Bajuszné Soltész Orsolya Erdő Horvátiból 1 óra 57 perc 21 másodperces idővel. És első helyezést ért el Tallós Boros Georgina Miskolcról 1 óra 44 perc és 20 másodperces idővel. Ilyen könnyen az a Geo. Én állni nem tudom. Azért, mert ez tudom. Utáson kívül is volt. Az igen. Akkor tehetsz is be vagy. Még egy foci kéne. Már régen foci. Kösz. Régen. Az egy foci. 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 2 óra 6 perc 54 másodperc az idővel. Második lesz Pataki Júli Tiszaújvárosból, ideje 2 óra 3 perc 50 másodperc. És első helyezést ért el Vég Zsuzsanna Veresegyházból, 1 óra 55 perc 53 másodperc az idővel. Gratulálom! Jó, egy ilyen 13-14 éves focista, vagy egy ilyen... Szanyó női kategóriában, harmadik helyezést ért el. Takásné Kis Arika Balmazújvárosból. 2 óra 4 perc 39 másodperc az idővel. A második helyezést ért el. Susla Marian, Nyíregyházáról. 1 óra 54 perc 6 másodperc az idővel. Abszolút, valaki.
nincs abszolút első. Az első helyzet kell mutálni, Gulyás Zsébet, ha jól látom, Debrecenből 1 óra 48 perc 37 másodperces időnél. A következnek 23 férfi kategóriában első helyezést érte. Tóth Zsombor Tüzes Abonyból 1 óra 46 perc 35 másodperces időre. Első. Elit férfi kategóriában harmadik helyezést ért el Kecskés Sándor Kisvárt, a Feladók Ese 1 óra 35 perc 8 másodperces idővel. Második helyezést ért el Sánta Norbert Sajó Vámosról 1 óra 23 perc 41 másodperces idővel. És első helyezést ért el Gyenes Donát Budapestről, a Beresztól 1 óra 17 perc 8 másodperces idővel. Csináltam. Az még sikor is levágtak. Hát az egy rosszabb 10 kilométeres. Ja, mert pont ránk tűzöm. Kb. Ennyi dolgot csináltam volna a 10. Hideg lesz, elmegy a felhőt. Egyrészt mindjárt ott lesz a felhőt. Gratulálunk. Master férfi kategória következő harmadik helyezést ért el Juhász Péter Megyes Bényéről, ONS-ese 1 óra 32 perc 7 másodperccel. Második helyezést ért el Gabura József Szegiből 1 óra 28 perc 15 másodperces idővel. És első helyezést ért el Cserpák Tamás Nyíregyházáról 1 óra 27 perc 39 másodperces idővel. Senior férfi kategóriában harmadik helyezést ért el Islai Sándor Mikóházáról, ideje 1 óra 45 perc 34 másodperc. Második helyezést ért el Kálovics Ferenc Egerből 1 óra 32 perc 8 másodperces idővel. És első helyezést ért el Lukács Mihály Demecserről, a Bódi Suron Rán Egyesületből, ideje 1 óra 31 perc 46 másodperc. És mielőtt még elmennétek, a legfiatalabb, legidősebb versenyzőket is szeretném díjazni, illetve utánuk majd az abszolút első helyezetteket minden távon. Tehát a legfiatalabb női versenyző a mai versenyünkön Vég Anna volt. És a legfiatalabb férfi pedig Vég Dániel. Gyertek, álljátok fel a dobogóra egy kis emlékért. Gratulálunk nektek! Állj fel az elsőre! És a legtapasztaltabb versenyzőt is szeretnénk díjazni, a női mezőnyben Tóthné Csubók Magdolna, és férfiak között pedig Filip István Zoltán. Kérjük, hogy jöjjenek fel a dobogóra.
barátom. Nincsenek, eljuttatjuk majd hozzájuk. Igen. Abszolút 5 kilométeres sávon, abszolút első helyezett Pál Miklós lett a férfiak között, a nőknél pedig Zárkány Katalin, kérjük gyertek fel a robogóra. Ne fejlődj szíves a domogó felső fokára, Zárkány Katalin, ha még esetleg nem ment el. Állj fel! Gratulálom! 10 kilométeres versenytávon férfiak között Kocsis Dávid lett az abszolút első, a nők között pedig Kiló Edith. Gyertek, légy szíves! Gratulálom! És 20 kilométeres versenytávon abszolút győztes pedig Genes Donát, illetve Tallós Boros Georgina lett. Gratulálom! Még 4 darab nevezést szeretnénk kiosztani az augusztus 5-ei nyírbátori versenyre, amit a Dragon részese felajánlásából szeretnénk átadni. Ha jól tudom, akkor Juhász Péter kisfia sorsolta ki nekünk ezeket a versenyzőket. A rajtszámok alapján 542-es rajtszámmal Bogár János nyerte az egyik nevezést. Igen, ez teljesen véletlenszerű volt közjegyző jelenlétében. 309-es rajtszámmal Molnár István nyert egy nevezést. Eljuttatjuk hozzájuk egyébként ezeket a nevezéseket. 410-es rajtszámmal Serbán András. És 110-es rajtszámmal pedig Andirkó József. Ők nyerték a 4 nevezést. Tehát 110-es rajtszám Andirkó József. Ha nincs itt véletlenül, akkor eljuttatjuk hozzájuk. Állj fel, te is! Állj fel, te is elsőnek! Köszönjük szépen! Remélem jól éreztétek magatokat, az idő is megfelelő volt, az ebéd is finom volt. Szeretettel várunk mindenkit a következő versenyeinkre is, amikre itt láthattátok a malinókat, illetve a reklámokat, és természetesen, ha minden jól megy, akkor jövőre is várunk titeket szeretettel ezen a versenyen. Köszönünk szépen minden jó utat, hagyja felé jó pihenést, illetve még egyszer szólok azoknak a külföldi versenyzőknek, akik célba érkeztek, de nem kaptak befutóérmet, hogy még szeretnénk átadni nekik ezeket az érmeket. Krisz! Csak nyomja meg!